Már a föld azért nagyjából tele van pistabával, akkor most egy kicsit legyen az űrbe is. Ez egy nagyon hosszú időszakra folyik vissza, húzódik vissza ez az egész pistabás történet. Jó pár évvel ezelőtt voltam Magyarországon kirándulni valami barátoknál, amikor jöttem haza, felpakoltak, nagyon Hortobágy környékén voltunk, el tudod képzelni Hortobágyra mennyi szuvenírt vagy ajándéktárgyat lehet elhozni, épp a lovat nem hoztuk el haza, és történt az, hogy visszajöttek a barátok, azaz jöttek Erdélybe, nagyon jól telt, na most már valamit kellene nekük ajándékba adni, ugye a házi kenyéren, a jó pálinkán, ami itthon van, ezen kívül valamit kellene nekük adni, és nem kaptam semmit az üzletbe. Reklám szakmában dolgozván tudom, hogy gyorsan lehet valamit kitalálni, csak épp nem volt az, amit kitalálni. És ekkor jött az az ötlet, hogy hát mi lenne, ha egy kézzel készített Székelyföld hűtőmágnest készítenénk. Ezt le is gyártottuk, nagyon profi lett. Hazamentek, telefonáltak rá egy hétre, hogy még vagy 20 darabot kellene küldjek nekük, mert annyira menő. És akkor jött az ötlet, hogy ez a hűtőmágnes, ez a székelyföldes, ez jó, ez a fából készül, de melléje kellene valami. Akkor kezdtem tapogatózni, egy kicsit informálódni, és azt vettem észre, hogy minden országnak itt körülöttünk van legalább egy vagy két ilyen ajándéktárgy figurája. Mivel egy picit modernebb gondolkodású vagyok, akkor próbáltam ezt úgy összehozni, hogy legyen is egy bábú, de legyen egy picit az, amelyik a fiatalokhoz szól, tehát a 20 évesekhez szól, és ezért lett ez a designer toy alakú kockafejű, most már sokan úgy emlegetik, hogy a fafejű vagy tévéfejű, laposfejű pistabá. Ennek idején 8 darabot tudtunk készíteni nap alatt. Most ott tartunk, hogy ha nagyon feltűrjük az inge ujját, akkor egy olyan 130-at le tudunk nyomni hárman. Én csak pistabát akartam készíteni, ugye erre ráálltam, akkor volt egy ilyen szűk helyzet, hogy anyagilag is pont egy nagy baleset után voltam, nem dolgoztam 4 hónapot, akkor kezdődött ez az egész folyamat, és ez egy olyan jó impulzus volt, hogy vásárolták is azt a terméket, amit kitaláltam. Igen ám, de történt az, hogy 2014 Szentgyörgy napján csak pistabákkal kiállva, jól ment a biznisz, vásároltak, mindenkinek tetszett. Jött egy krajóvai, egy sült krajóvai úriember, aki vásárolt 3 darab pistabát magának, amint kifizette, az volt a következő kérdése, hogy igen, de hol a feleség? Igen ám, de akkor jöttek, ugye az emberek látták, hogy fejlődik a dolog, akkor kezdtek ők is követelezni, hogy akkor kell egy ivócimbora, hogy kell egy após, hogy kell egy anyós. Na még most az anyóssal vagyok megint úgy, mint annak idején az asszonnyal, hogy kell kérettessem egy picit magamot, de minden új figura, ami megjelent, az úgy jelent meg, hogy valaki kérte. A vadászt, a vadászok kérték, a Cserkész Egyesület, és stb. Most a legújabbak ezek a modern Star Wars-os figurák, tehát nem ugye, mivel hogy jogvédett a dolog, egy viharvitészt készítettünk, ami hasonlít a Star Wars-os figurához, de neve van hokistánk, például Csiki hokistánk is, és stb. Így egy egészen nagy, a minap számoltam meg, azt hiszem, hogy 22 figuránk van. Úgy kezdődik az egész folyamat, hogy megvásároljuk, Vargyasról származik a juharfánk. Azért juharfa, mert a juharfa az a fa, amit szépen meg lehet munkálni, tehát le lehet csiszolni minden irányból, a bütűjét és a minden színét, visszáját, és egy idő után, amikor megcsipi egy kicsit a levegő, vagy épp ha egy pici napsüti, akkor olyan színű lesz a juharfa, mint a székelyharisnya. Itt látjátok a marógépet. Ez egy nagyon régi
évszámot nem tudok mondani, de egy asztalos műhelyből származik, sőt egy asztalos gyárból, egy bútorgyárból, onnan sikerült megvásároljuk, felújítottuk egy picit, és ezzel készül a testnek a kimarása. Most egy bármilyen fát, itt megvan a sablon, ugye a testnek különböző pozícióját, hogy vágjuk le, ugye ilyen kónuszos a pistaba a test, hogy lent a lába szélesebb, fent a nyaka, mert ugye a nagy fejet azt egy kis nyak is megtartja, és akkor itten ilyen sínes mozdulattal fölvágódik darabkákra, ezen a két csiszológépen megcsiszolódik, ezen a nagy ójuk, ezen meg a finom csiszolásokat végezzük. Ott van az esztergagépünk, ahol a kerekfejek gyártódnak. Itt egy csiszoló rendszer van, ami, mutatom, itt vannak a nyárspistabák. Tehát ezek azok, amelyek ki vannak marva, kimarta a gép, és akkor fölvágtuk, ugye itt ezt, amit mutattam, ide, pont ide valahogy, hogy van, így. És akkor így felvágódik, csak be kell állítani pontosan. Akkor ezután jön a lába közének a megcsiszolása, ugye itt az esztergagépbe befogatott házi készítésű csiszoló. Itt nagyjából a célszerszámokat mi magunknak le tudjuk gyártani, itt most még egy 3D-s nyomtató hiányzik, és akkor meg vagyunk, tetőzve van a géppark. És amikor megvannak ezek, akkor ládába tesszük és fölvisszük az emeletre, ahol kezdődik majd a festés. Így néz ki egy lecsiszolt darab, aminek következik az, hogy a viseletes inget, a fehér inget föl kell rajzolni neki, föl kell festeni. Készen már így néz ki. Ezt, amitán felfestettük az inget, akkor jön az öltöztetés, ez ilyen posztó mellénye van. Most lehet, hogy sokan nem tudják, hogy pistabának a mellénye ez rendes posztóból van, tehát nem festve van, hanem anyagból föl van ragasztva. Az itt fölragasztódik, körbe karikába, majd megfestődik. Azelőtt persze megfestődik az első veret. Ezt például egy szita eljárással készítjük, ezt és az arcát. A többi festést az kézzel történik, azt én festem fel minden egyes darabnak. Etapokba dolgozunk, hogy egyszer ezt csináljuk, egyszer azt csináljuk, és akkor amire a végére érek, arra már az első már meg van száradva, és akkor könnyebben tudjuk kezdeni. Ezért van az, hogy 120-130 darabot le tudunk gyártani egy nap, mert amire az egy folyamatnak a végére érünk, arra már az első meg van száradva, vagy már megint kézbe vehető. Ez úgy történt, hogy ez volt a legeslegelső, ez amit ilyen szép magyar szóval dekopírfűrésszel készítettem, fenyőfából. Hát itt majdnem az ujjam ráment, ez volt az első, amit legyártottam, és meg volt a formája, hogy ezt én így szeretném, hogy kinézzen. Volt egy ilyen próbálkozásunk is, ez még azt hiszem, ez volt a legelső, utána következett ez. Ez volt a legelső, mert mivel hogy volt esztergagép, akkor egy olyanba gondolkoztam eleinte, ami kézenfekvő. De vetettem ezt az ötletet, mert nem tetszett nekem annyira, inkább ez a designertól, ez a fiatalosabb dolog érdekelt engem. Próbálkoztunk ugye gipszből, műgyantából, megint gipszből, ezeket különböző ismerősök, barátok készítették nekem, csak rájöttem, hogy én amikor itt a szép díszeket itt én ki akarom én festeni, az nekem egy fél év lesz legalább, amíg egyet elkészítek. Akkor ez volt a legelső, amivel megjelentem én a Városi Mars irodába, hogy én ezzel szeretnék a vásárba menni, a 2013-as karácsonyi vásárba. Ezt a sztorit muszáj lesz elmondjam, ezt édesapámnak a művei. Ezt 2013-ban, amikor kint voltam az első vásáromban, ő ezeket
titokban nekiállt, és az egyik este gondolta, hogy legyártja őket, hogy én következő nap tudja kimenni és tudja árulni. Azt hiszem, hogy 70 darabot készítettünk arra a vásárra, egy hónapon keresztül gyártottuk ezt a 70 darabot. Első 4-5 napban csak 3 pistabát tudtam eladni. Ez az első 2013-as karácsonyi vásár volt, akkor le is voltam törve, hogy nincs akkora sikere, mint ahogy én számítottam. És ezeket édesapám készítette, most azt hiszem, hogy 2, 4, 6, 8 darabot tudtam megmenteni. Ezekből ezek a legelső variációk. Meglepődnétek, hogy Bukarestben mekkora érdeklődés van a pistaba iránt. Vannak magyarok is, de nagyon sok román vásárlón van. Ezért mondom, hogy az, hogy itten utálják a magyarokat, az úgy részben érvényes a dolog. Valószínű, hogy van egy ilyen generál dolog is, de most ne politizáljunk, hanem a lényeg az, hogy pistabát nagyon szeretik Bukarestben. Jóval előbbre jelent meg pistaba, mint ez a nagy fejleangolás, ez a székelyzászlós, mellveregetős székelyeskedés. És amit mondtam, ez egy rés volt az ajándékpiacon, tehát hogyha te mentél külföldre, nem volt, amit egy idevaló jellegzetességű olyan dolgot vigyél, tehát ugye voltak régen a porcelán nippek, azokat otthonra vásároltad. Na most már Pistaba is oda jutott, hogy sokan otthonra is vásárolják, de még többen vásárolják, hogyha külföldre mennek. A világon mindenhol van, északi sarkon nincsen, és nagyjából ennyi. Délin van, úgy emlékszem, hogy van. Afrikában van, Ausztráliában van, mind a két amerikai kontinensen van, Kanadában, Izlandon van. A legérdekesebb az például Szibériában, az még az elsők között jutott ki külföldre. De ezek az ide-oda eljutások, ezek nagyon érdekesek, hát minden eljutásnak van egy külön sztoria, hogy én mindig törekszem arra, hogy ne kerüljön pénzbe a küldés. Tehát még akár Magyarországra is próbálom úgy megoldani, hogy kimegyek a város végére, a Magyarországra tartó buszra föltenni, akkor ott a Budapesten leveszik, ki szeretnénk jutni az űrbe, hát legalább a sztratoszféráig, ugye egy ilyen hőlégbalonnal, vagy ilyen héliumossal, bocsánat, ahol szeretnénk. Ezen még dolgozunk, de ahogy ismerem magam, biztos meg lesz ez is.